Gyerekek, felnőttek. Idősek, fiatalok. Szegények, jobbmódúak. Kutyások és sétálók. Magyarok, Külföldiek. Focisták, Pingpongozók. piknikelők. Frisbizők. beszélgetők. És nézelődők. A második János Pál pápa tér Józsefváros kicsiben. Ez a kerületünk legnagyobb, legsokszínűbb és legszabadabb parkja. Nagyon sokféle ember használja nagyon sok mindenre. Ebben a parkban minden megvan, ami Józsefvárost szerethetővé és különlegessé teszi. Persze ez a sokféle ember és használat elkerülhetetlenül és nehézséghez és konfliktushoz is vezet, de egy biztos. Minden észrevétel és minden kritika mögött, amelyet önöktől kaptunk, a teret használók végtelen szeretete és aggódása húzódik meg. És éppen ez az, ami a mi munkánkat is meghatározza. Az elmúlt 5 évben a Józsefvárosi Önkormányzat nagyon sokat tett azért, hogy ezt a szeretetet figyelemre, gondoskodásra és erőforrásokra fordítsa. Bár a tér nem a kerületi önkormányzat tulajdonában és kezelésében van, mégis nagyon sokat tettünk azért, hogy sokkal tisztább és rendezettebb legyen, és mindenki számára kényelmesebb és otthonosabb. Jól tudjuk, hogy a téren mindenkinek nagyon fontos a köztisztaság. Éppen ezért újra nyitottuk a Csőszházban lévő nyilvános WC-t, amelyet mindenki ingyen használhat. Ezt a csőszházat nemrég a teret használó emberekkel együtt egy közösségi művészeti alkotás keretében kidíszítettük. Mellesleg épült egy új közvécé is itt a téren, azt a fővárosi önkormányzat építette a helyiek javaslatára, de a Józsefvárosi Önkormányzat üzemelteti. Valamint csiktartókkal szereltem fel a teret, amelyeket rendszeresen fogunk köríteni, és a segítségükkel megakadályozzuk, hogy tele legyen a tér csikkekkel. Kérésünkre a fővárosi önkormányzat átalakította a nagy kutyafuttatót. Annak érdekében, hogy kevesebb legyen a konfliktus a futók és a kutyások között. Új játékvár került a játszótérre is, hogy minél több korosztály tudja használni. Nem sokára kikerül a térre sok új szemetes, lesz több új ivókút, és megújul az egyik köztéri kamera is. Ezek is az önök kezdeményezésére valósulnak meg kerületi részvételi költségvetésből. A régi vágyunk teljesül azzal, hogy a fővárosi önkormányzat segítségével új öntözőrendszert fogunk építeni a parkban. És utána mindenhol egyformán szép gyep lesz telepítve. Ezután megvalósítjuk azt, amire oly sokan várnak már. A tér integrált parkká válik, ami azt jelenti, hogy a legtöbb helyen szabadon és legálisan lehet majd kutyázni, de lesznek olyan helyek is, amiket azoknak tartunk fenn, akik kutyák nélkül szeretnének pihenni vagy sportolni. Így mindenki azonos színvonalon, de saját igényei szerint használhatja a teret. És végül, de egyáltalán nem utolsó sorban, és különösen az önök kérésére, idén bevezettük a téren a parkőri szolgálatot. A parkőrök feladata az, hogy mindenkinek segítsenek a tér békés használatában úgy, hogy egyébként a tér állapota is megmaradjon. Reméljük, hogy beváltják a hozzájuk fűzött reményeket. Pápatér, közti köztér, vajon melyik másik térnek van ennyi beceneve Budapesten? Mi szeretjük és óvjuk ezt a teret, és ugyanezt szeretnénk folytatni a következő ciklusban is. Mi nem a nagy, grandiózus fejlesztésekben hiszünk, hanem a kis, apró lépésekben, amelyeket önökkel együtt találunk ki, és amelyek szépen fokozatosan teszik egyre biztonságosabbá, vidámabbá és közösségibbé egy teret. Önök nélkül ezek a fejlesztések sem jöhettek volna létre. Köszönjük a sok ötletet, amelyet beküldtek a részvételi költségvetésbe, köszönjük a kritikákat is, és köszönjük a sok közösségi takarítást. De legfőképpen azt, hogy vigyáznak a térre, és vigyáznak egymásra. Folytassuk együtt!